Yananjana Shalakaya Chakshumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharyane Nirvasesa Shunyavadi Paschachadeshatarane Panchakalpatarubhishcha Kripa Sindhubhya cha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavana Jaya Vrindavana Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavana Jaya Vrindavana Jaya Radhe Jaya Krishna Shri Govinda Gopinata Madana Mohan Shri Govinda Gopinata Shri Govinda Gopinata Madana Mohan Vrindavana Jaya Vrindavana Bolo Bolo Jaya Radhe Shamakunda, Radha Kunda, Giri Govardhan. Shamakunda, Radha Kunda, Giri Govardhan.
Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan. Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan. Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan. Vrindavana Jaya Vrindavan. Bolo bolo. Radhe Krishna. Keep going. Haribol. Keep going. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavan. Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Oh Krishna Krishna, Hare Rama,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana, Radhe, Shri Govinda Gopinata Madana Mohan, Shri Govinda Shri Govinda Gopinata Madana Mohan, Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhan, Jaya Vrindavan, Bolo Bolo, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan, Jaya Srila Prabhupada ki, Shri Shri Dwalnitai Vijay Gauranga Ju ki, Shri Shri Radha Sham Sundar Ju ki, Gaur Premanande Hari Hari Bo, Samaveda Bhakta Binda ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Gauragra Kanya Gana Gota Goloruharam Gauranga Gudatama Gopyara Kalpa Briksham
Gopala Gadarati Dam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Jileka Kola Kahe Premananda Hemona Goranga Hridoya Dariya Bola Vaja Goranga Kaha Goranga Laha Gorangira Namare Jai Jana Goranga Bhaje Se Hoyamara Pranare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Yashaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Bidhana Padama Pumata Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madgavirapi Gopala Sri Kuryat Kripaya Judi Tadaiva Sambhaya Pitva Rishi Yustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunathapta Brajabala Bapahimam Vanchakalpatarubhischa Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. So I want to thank everybody very much for coming today. Szeretném mindenkinek megköszönni, hogy eljöttetek ma. This is our life. We want to come together and hear Krishna Katha with the devotees. Ez az életünk, szeretnénk összejönni és Krishna katát hallani a baktákkal. In Krishna book, Srila Prabhupada says this is the purpose of ISKCON, to give facility for people to come together and hear about the pastimes of Krishna. A Krishna könyvben Srila Prabhupada azt mondja, hogy ez a célja az ISKCON-nak, hogy megteremtse azt a lehetőséget, hogy bakták összejöjjenek és halljanak együtt Krishna ketteléseiről. We're reading something from the 11th chapter of the 10th canto about Bakasura-vadha-lila, or the killing of Bakasura. A 10. ének 11. fejezetéből olvasunk a Bakasura-vadáról, Bakasura démon megöléséről. And yesterday we read text 46 to 49. Tegnap a 46-tól a 49. versig olvastuk a So I'm verseket. going to read text 50 by myself, and then we'll have text 51 on the board. Felolvasom az 50. verset, és aztán az 51. pedig fent lesz a képernyőn. Vagy mi ez? Lászom. Tam talumulam pradahantam agnivad Gopala sunum pitaram jagadguru Chacharda sadyo Turusakshatam bakas Tundena hantum punar abhyapadyata. Krishna, who was the father of Lord Brahma, but who was acting as the son of a cowherd man, became like fire. Can I read the whole verse? Okay. Burning the root of the demon's throat, and the demon Bakasura immediately disgorged him. When the demon saw that Krishna, although having been swallowed, was unharmed, he immediately attacked Krishna again with his sharp beak.
Krishna, aki az Úr Brahma apja volt, de úgy cselekedett, mintha egy tehénpásztor fia lett volna, olyan lett, mint a tűz, és égetni kezdte a démon torkának gyökerét, mire Bakasura démon azonnal kihányta őt. Amikor a démon látta, hogy Krishnának annak ellenére, hogy lenyelte őt, a haja szála sem görbült, nyomban újra rátámadt hegyes csőrével. Why is it that Krishna became stuck in the throat of Bakasura? Miért akadt meg Krishna Bakasura csőrében? In his Laghu Vaishnava Torkán. Toshini commentary, Srila Jiva Goswami gives a reason. A Laghu Vaishnava magyarázatában Srila Jiva Goswami ezt a magyarázatot adja erre. So the real reason is because Krishna wanted to have some fun. A valódi oka ennek az, hogy Krishna mókára vágyott. And so he made himself stuck there in the throat of Bakasura. Ezért megakadt Bakasura torkán. Baka wanted to swallow Krishna, Baka le akarta nyelni Krishnát, but because of Krishna's great power, he couldn't. de Krishna nagy ereje miatt nem volt erre képes. And then Baka became very, very angry to see that somehow Krishna had escaped from him and he wanted to attack him further. És Baka nagyon-nagyon dühös lett, hogy Krishna valahogyan elmenekült tőle. I don't know which way I point this. Merely Krishna. Oh, there it goes. Okay, I'm going to go to the next one. There we go. That's the Bhagavatam verse, right? Text 51. Okay. Tam apatantam sa nigriyatundayor. Give me a second. Tam apatantam sa nigriyatundayor. Durbhyambakam kangsasakam satampatihi. Pasyatsu baleshu dadada lilaya. Mudavaho viranavadivokasam. When Krishna, the leader of the Vaishnavas, saw that the demon Bakasura, the friend of Kamsa, was endeavoring to attack him, with his arms he captured the demon by the two halves of the beak, and in the presence of all the cowherd boys, Krishna very easily bifurcated him, as a child splits a blade of virana grass. By thus killing the demon, Krishna very much pleased the denizens of heaven. Amikor Krishna, a Vaisnavák vezére látta, hogy Bakasura démont, Kamsa barátja meg akarja támadni őt, karjával csőre két felénél megragadta őt, és a tehénpásztor fiúk szeme láttára könnyedén ketté tépte, ahogy egy gyermek tép szét egy virana fűszálat. A démon megölésével Krishna nagy örömet okozott a mennyek lakóinak. So again we have another very old picture. This is from the 1700s, from Rajasthan. It's a Pahari painting. Ez egy pahári festmény a 19. századból. Pahari painting, and it's a style of I painting. did that. And you can see Krishna and Balaram and some of the calves. And up above you see the demigods watching on. Látjátok Krishnát és Balarámot, és aztán látjátok fent ott a félisteneket. So now we're coming down to the battle, the fight. Most kezdődik a csata. Harcolni fognak. But Sukadeva Goswami, he gives it away who's going to win. De Sukadeva Goswami már előre megmondja, hogy ki fog nyerni. He gives us an explanation. He gives a name for Krishna and a name for Baka. Egy magyarázatot ad azzal, hogy ad egy nevet Krishnának és Bakának. And in these names, we look at them, we think about it, we can understand who's going to win. És ha megnézzük ezeket a neveket, akkor megértjük, hogy ki nyer.
Baka is Kamsa Saka. He's the friend of Kamsa. Bakát Kamsa szakának nevezik, Kamsa barátjának. It's not a small thing. Kamsa is a very powerful person. Ez nem egy csekéke dolog. Kamsa egy nagyon erős, hatalmas személy. But who is Krishna? De Krishna ki? He's Satam Pati. He's the master of the devotees, the master of the Vaishnavas. Ő a bakták, a vaisnavák mestere. So by indicating the devotees, we can understand that Krishna is going to be victorious. És azzal, hogy a baktákra utal, ezzel azt jelzi, hogy Krishna fog győzedelmeskedni. And by splitting Baka into two pieces, Krishna indicated that Baka was two-faced, literally. És azzal, hogy Bakát kétfelé tépte, Krishna azt jelezte, hogy Baka kétszínű volt, szó szerint. He was a duplicitous person. Képmutató személy volt. So in the previous verse, we heard that Baka was able to accomplish something very astonishing. Az előző versben hallottuk, hogy Baka képes volt valami nagyon meghökkentő dolgot véghez vinni. He was able to fit Krishna in his mouth. Képes volt arra, hogy Krishnát bevegye a szájába. That's pretty astonishing. Ez eléggé bámulatba ejtő. But Baka doesn't understand that there's a lot more to it than just trying to mechanically fit Krishna in his mouth. De Baka nem érti, hogy sokkal többről van szó, mint arról, hogy mechanikus módon valahogy begyömöszölje Krishnát a szájába. He can't digest Krishna. He has no ability to swallow Krishna. Nincs ma a képessége arra, hogy lenyelje Krishnát, vagy hogy megemészze Krishnát. And Krishna is just having some fun. Krishna pedig csak mókázik. So when Baka can't swallow Krishna and Krishna escapes, then Baka tries to attack Krishna with his sharp beak. Amikor Baka rájön, hogy nem tudja lenyelni Krishnát, és Krishna elmenekül tőle, akkor megtámadja őt Baka az éles csőrével. Let's go back. There we go. This is what we were reading from yesterday. Ebből olvastunk tegnap. And I'd just like to review this a little bit. És egy picit szeretném ezt újra átnézni. This is Bhaktivinoda Thakur's explanation of the purport of this pastime from his Chaitanya Siksamrita. Ez Bhaktivinoda magyarázata az ehhez a kefteléshez fűzött magyarázatból a Chaitanya Siksamritából. And he says that he calls Baka a whole bunch of bad names. Bakát nagyon sok csúnya szóval illeti. The first three words are bad. Kutinati, Durta, Osatya. He's a hypocrite. He's a diplomat. Diplomatikus, kétszínű, álnok. He's a Durta, which means like a rogue, a criminal. Bűnöző. Durta means someone who is a cheater. Valaki egy csaló. Someone who's pretending that there's something that they're not. Úgy teteti, mintha valami lenne, de valaki más. And he's a satya. In one sense, all three words are synonymous of each other to some extent. Bizonyos értelemben, bizonyos mértékig ez a három szó, ez egymás szinonimái. Raghunath Das Goswami uses the same word satya in his Govardhan Basa Prarthana Dasakam in the last verse. Raghunath Das Goswami a Govardhana Basa Prarthana Dasakam utolsó verszakában használja ezt a szató vers szót. Nirupari karunena Shri Satchinandanena Tvai kapati satopi Tvat priyanarpito smiti kalumama yogya Yogya tamamagrinan nijanikata nibasam Dehi govardhanatvam. He describes the path of his spiritual life. Leírja a lelki életének útját. And he says that
I don't know how I got here. Just Chaitanya Mahaprabhu gave me to you. Nem tudom, hogy kerültem ide, Chaitanya Mahaprabhu adott engem neked. It's definitely not because of anything I did. Biztos, hogy nem azért van, amit én tettem. Because he's Nirupadi Karunena, his Karunaka, his quality of mercy has no upadis, no designations. Otherwise, he wouldn't have brought me here. So I have no qualification. Ő Karunika, nincsen a kegyének semmiféle megjelölése, különben nekem semmi képesítésem nem lenne arra, hogy itt legyek. He says, even though Tvai Kapati, I'm a Kapata, I'm duplicitous. Annak ellenére, hogy képmutató vagyok. And Satta, I'm a criminal. És bűnöző. Tvat priyanarpito asmi, priyanarpito asmi, he gave me to you, Giriraj. Giriraj engem neked adott. I don't know why I'm here. Nem tudom, miért vagyok He itt. just told me to go over here, right? Csak ő mondta nekem, hogy ide jöjjek. So, iti kalu mama yogya, yogyatam mamavi. Please don't consider my yogyata or my ayogyata, my qualification or disqualification, but nija nikata nivasam dehi govardhanatvam. Give me residence near you. Kérlek, ne vedd tekintetbe a képesítésemet, vagy ennek hiányát, hanem csak adjál menedéket, lakhelyet melletted. So, when Bhaktivinoda Thakur, he says that Baka has this quality of being satta, or being like a dishonest criminal person, Raghunath Das Goswami says, yeah, that's me. Amikor Bhaktivinoda azt mondja, hogy Baka egy bűnöző, akkor Raghunath Das Goswami azt mondja, hogy igen, én is ez vagyok. Én is ilyen vagyok. So don't just read Shastra and say, yeah, those rascals, you know, like that Lila Purushottam, that this is what it's talking about, rascals like him. Amikor a sásztrát olvassuk, akkor nem úgy olvassuk, hogy azok a többi gazfickó, mondjuk Lila Purushottam, hogy róla egyből ő jut eszünkbe, amikor olvassunk. Hogy ő ilyen. Apply it to ourselves. Hanem magunkra gondoljunk, magunkra alkalmazunk. I feel I have these bad qualities. Nekem vannak ezek a rossz tulajdonságaim. And because of all these bad qualities, my dealings with others are mitya vyavahar. És a rossz tulajdonságaim miatt a másokkal való kapcsolataim mitya vyavahar. Vyavahar means an exchange, and mitya vyavahar means a false exchange. Vyavahar az a viszonzás, a mitya vyavahar az a hamis viszonzás, vagy csalással I'm trying teli. to pretend that I'm something that I'm not. Próbálok úgy tűnni, mintha lennék valami, ami nem vagyok. This is the nature of the material world. Ilyen az anyagi világ természete. Everyone is pretending that there's something that they're not. Mindenki teteti, hogy valami, ami igazából nem. Because nobody really knows who they are. Mert senki valójában nem tudja, hogy ki ő. And even as devotees, I was a bhakta leader for some years in Los Angeles. Én a bakták vezetője voltam egy ideig Los Angelesben, tehát én baktaként is. Sometimes some new people would want to join the temple. Vannak időnként új emberek, akik szeretnének csatlakozni a templomhoz. And as the bhakta leader, I used to train them. It was also my job to shave their head. És én voltam a bakták vezetője, úgyhogy az is az én feladatom volt, hogy leborotváljam a fejüket. And I found there's so many people who keep all of their identity in their hair. És arra jöttem rá, hogy nagyon sok ember az azonosságát a hajában tartja. Not just men. És nem csak a férfiak. Actually, Prabhupada says in one purport, he says the business of women is combing their hair. Prabhupada mondja egy magyarázatban, hogy a nőknek az a dolga, hogy fésülködjenek. We keep our vanity in our hair. A hiúságunkat a hajunkban tartjuk. And I saw also that some people, their identity is their old pair of Levi's jeans. Azt is láttam, hogy a sok embernek az azonossága az a régi Levi's farmernadrág. And their music collection. És a zenegyűjteményük.
And maybe I can, chant Hare Krishna and move in the temple, but I'm going to give up me. If that music collection, that's me. Lehet, hogy énekelgethetem a Hare Krishnát, beköltözöm a templomba, de feladni a zenegyűjteményemet, hát akkor az olyan, hogy saját magamat adom fel. Those old jeans, that's me. Vagy a farmert. Well, Ez én vagyok. You're living a lie. Akkor hazugságban élsz. No matter what anybody tells you, you're not that pair of jeans. Bárki bármit mond, nem ez a farmernadrág vagy. And we should have a more wholesome understanding of who we are. Legyen egy kerekebb, egészségesebb megértésünk arról, hogy kik vagyunk. And therefore, Sri Chaitanya Mahaprabhu and Sanatana Goswami has taught us that really our spiritual life begins with this one question. Ke-ami? Who am I? Ezért a Chaitanya Mahaprabhuval folytatott beszélgetésében Sanatana Goswami mondja, Ke-ami, ki vagyok én? Am I really my Ezzel Levi's kezdődik a lelki jeans? életünk, hogy tényleg a Levi's farmer vagyok-e? Like they tell me on television? Mint ahogy mondják nekem a tévében. Who am I? Ki vagyok? So we have then some designation appointed to us. Valamilyen megjelölést ránk tesznek, ránk akasztanak. You're Guru Das. Te vagy a Guru Das. Krishna Das. Krishna Das vagy. Krishna Dasi vagy. You are a member of the Budapest temple. A budapesti templom része vagy, tagja vagy. You're a devotee who makes flower garlands. That's your Te vagy az a service. bakta, aki virágfüzéreket készít, ez a szolgálatod. And we have some identity like that. És akkor van egy ilyenfajta azonosságunk. But is that really us? De ez tényleg mi vagyunk? Really down very, very deep? Nagyon mélyen. If you Belül. make a mistake and you sleep in one day and you forget to make the garland, so they take away your service, does that mean you lose your identity? Hogyha valahogy nagyon mélyen alszol, és elalszol egy nap, és elfelejted megcsinálni, vagy nem tudod megcsinálni a szolgálatodat, és elveszted a szolgálatodat, akkor ki vagy? So our dealings with each other are very much based, first of all, on our concept of who I am as an individual. Az egymással való kapcsolataink nagyon függnek attól a meghatározástól, hogy hogyan látjuk magunkat, hogy kik vagyunk mi. And as long as we have some selfish desire in our identity, És ameddig vannak önző vágyaink az azonosságunkban, then as Bhaktivinoda says, no korele shuddha Krishna bhakti hoina. Pure Krishna bhakti won't appear. addig a tiszta Krishna Bhakti nem fog megjelenni. It won't appear in my heart. Az én szívemben, It won't appear in our community. és nem fog megjelenni a közösségünkben sem. So we have to give up this mithya, this false identity. Fel kell adnunk ezt a mitya, ezt a hamis azonosságot. So then what is my identity? Milyen az azonosságom akkor? Mi az And azonosságom? I've seen even with devotees, so many devotees, they're looking for an identity, so they go to Loi Bazaar, they spend a lot of money on books, and they study some books, and they say, I'm a pundit. Baktákkal is van, hogy igazából keresik az azonosságukat, elmennek a Loi Bazárba, és vesznek egy csomó könyvet, tanulmányozzák őket, mert most akkor én vagyok a pandit. Or they study the cook, or they study music and become a kirtaniya, and they think, I'm a cook, or I'm a kirtaniya. Vagy főzni tanulnak, és akkor én szakács vagyok, vagy kirtanozni tanulnak, és akkor kirtaniya vagyok. But those are designations that I gave to myself. De ezek olyan megjelölések, amikkel saját magunk illettük And if I magunkat. go, it's a very deep point, if I go and I try to deal with other people and say, yeah, I am in charge of Gopalji Publications and Krishna Katamrita magazine, I'm a pundit, then there's some problem. És hogyha úgy megyek oda a másokhoz, nagyon mély pont próbáltok megérteni, hogy úgy megyek oda a másokhoz, hogy én a Gopalji Publication vezetője vagyok, Krishna Katamrita és I'm a ennek great, az írója, szerkesztője.
I'm a great Kirtaniya. akkor ebből probléma van. Hogyha a saját megjelöléseinket adjuk elő magunkról. I'm a great Kirtaniya. Nagy kirtaniya vagyok. I'm a great speaker on the Bhagavatam. See how many people came. They didn't give me a garland, but they should have. Nagyon szépen tudok beszélni a Bhagavatamból. Hát nem adtak nekem füzért, de vagy kellett volna, hogy adjanak. And when we identify ourselves in one of those ways, then our dealings aren't going to really be honest. És ha ilyen módon azonosítjuk magunkat, akkor az egymással való bánásmódunk az nem lesz olyan becsületes. I know some of you thinking, this sounds really complicated then what am I supposed to do? Right? So you're thinking, van, aki azt gondolja, hogy ez olyan nagyon bonyolultul hangzik, akkor mit csináljak? We should just be simple. Csak legyünk egyszerűek. And we should be so simple that Sanatana Goswami, who's the prime minister of the Nawab Hussain Shah, one of the most educated people in the whole world, he comes to Chaitanya Mahaprabhu and says, I don't even know who I am. Who am I? Annyira egyszerűek legyünk, mint Sanatana Goswami, aki a Nawab Hussain Shah miniszterelnöke, az egyik legműveltebb személy az egész világon akkorában, és akkor jön Chaitanya Mahaprabhuhoz, hogy ki vagyok én. So to avoid this disease of Bakasura, ahhoz, hogy elkerüljük ezt a Bakasura féle betegséget, we just be very simple. Legyünk nagyon egyszerűek. What am I? Ki vagyok, mi vagyok? My Guru Maharaj told me I'm a fool and idiot. A Guru Maharaj azt mondta, hogy ostoba vagyok. Idióta. He once said, what is ISKCON? Egyszer kérdezte, hogy mi az ISKCON? And he said, ISKCON is the International Society for Krishna Consciousness. Az ISKCON a Krishna tudat nemzetközi szervezete. And then he said, who's really joined? És aztán megkérdezte, ki csatlakozott valójában? He said, someone who's Krishna conscious. Valaki, aki Krishna tudatos. And then in front of about 100 devotees, he pointed at me. És aztán 100 bakta előtt rámutatott. And he said, Madhavananda not yet joined. Madhavananda még nem csatlakozott. So when people ask me, Prabhu, how did you join the movement? I said, well, I'd like to someday. Ha kérdezik emberek, hogy mikor csatlakoztam a mozgalomhoz, akkor mindig mondom, hogy hát szeretnék majd egy nap csatlakozni. And that's mercy. És ez kegy. When we can understand that really I'm just a fool. Amikor megértjük, hogy valóban csak ostoba vagyok. And the only thing that I am is just the mercy of my guru. És az egyetlen dolog, ami vagyok, tehát a gurum kegyéből állok. Well, what does that mean? That sounds very esoteric, doesn't it? Az nagyon ezoterikusan hangzik, ugye? Én a gurum kegye vagyok. It means that I'm just here to do what he told me to do. Ez azt jelenti, hogy azért vagyok itt, hogy azt csináljam, amit ő mondott. Told me to chant Hare Krishna. Azt mondta, hogy énekeljem a Hare Krishnát. Told me to do certain services. Azt mondta, hogy végezzek bizonyos szolgálatokat. He didn't give me a title. Nem adott nekem címet, pozíciót. My identity is that I should do those things. I'm a servant of him. Az én azonosságom az az, hogy ezeket a dolgokat csináljam, mert az ő szolgája vagyok. And when I start trying to take on some other identity, then I start did you know this guy over here? Huh? What is he doing? Why does anybody wear so many necklaces like this? I'm like, God. And then I take it on myself to criticize other people and to be the judge of other persons. És hogyha felveszek egy másfajta azonosságot, hogy abban a helyzetben teszem magam, hogy láttad ezt a fickót, minek kell valakinek ennyi nyakláncot hordania, akkor egy másfajta megjelölést adok magamnak, akkor kezdődnek a problémák. I'll make a confession. Be fogok vallani valamit őszintén. Honest truth. Ez az őszinte igazság. When I joined the movement, amikor csatlakoztam a mozgalomhoz, there was no voice from the sky. Nem volt ilyen akásváni. Madhavananda, you solve all the problems of ISKCON. Senki nem mondta az égből, hogy Madhavananda, old meg az összes problémát az ISKCON-ban.
I never heard that. Ezt nem hallottam. Just a my hangot. Guru Maharaj, he said that you're a fool. Csak azt hallottam, hogy a Guru Maharaj mondta, hogy ostoba vagyok. That's my identity. Ez az azonosságom. And if we keep that identity which is amanina manadena, not demanding respect for ourselves, but giving all respect to everyone else. És ha megtartjuk ezt az azonosságot, az amánina mánadéna azonosságát, hogy nem követelünk tiszteletet magunknak, és minden tiszteletet megadunk másoknak. Bhaktivinoda uses the word mitya vyavahar. Bhaktivinoda ezt a kifejezést használja, hogy mitya But if we vyavahara. act in such a humble, genuine way, then it's sat vyavahar, De or hogy truthful exchanges. viszont ha ilyen alázatos, valódi módon cselekszünk, akkor ezt szat vyavahárának nevezik, valódi viszonzásoknak. I Valódi can have so many kapcsolatoknak. discussions, and it's beneficial for me to discuss. I can have so many discussions. Annyiféle beszélgetésben vehetek részt, és ezek hasznosak, Especially if I hear someone who has a different understanding. különösképpen, hogyha valaki olyantól hallok, akinek más a megértése, mint nekem. And that might increase my understanding of this world. Lehet, hogy az kitágítja a megértésemet erről a világról. But if I enter into a discussion saying that I know the absolute truth about this, De hogyha úgy kezdem a beszélgetést, hogy én már pedig tudom az igazságot erről a témáról, then it might be problematic. az lehet, hogy problémás. In my discussion, I can say, Srila Prabhupada says, A beszélgetéseim során mondhatom, hogy Srila Prabhupada azt mondja, Shastra says, I should do Sásztra that. ezt mondja, But do I really understand what Prabhupada said? de értem-e valójában, hogy mit mondott Prabhupada? I was going through Prabhupada's letters once, Egyszer nézegettem Prabhupada leveleit, and I found a letter where Prabhupada said, yes, it is okay, on Saturday you can dress the deity in black. és találtam ezt a levelet, hogy igen, rendben van, hogy szombatonként lehet a múrtikat feketébe öltöztetni. A few years later, there's another letter from Srila Prabhupada. Pár év múlva Prabhupada ír egy másik levelet. Who said you should dress the deity in black? You shouldn't do that. Ki mondta, hogy öltöztethetitek a múrtit feketébe? Ezt soha nem kell csinálni, nem szabad. Do I really understand Srila Prabhupada? Szóval értjük-e valójában Srila Prabhupádot? There's a sticker I saw in America once. Van egy Actually, excuse me, there's a saying by the British poet Cowper, I think it was. Ez az angol költő Cooper, ő mondta ezt ez egy ilyen mondás tőle. Maybe some of you have heard it. Lehet, hogy hallottátok már. We both read the Bible day and night, only you read black and I read white. Mind a ketten olvassuk a Bibliát éjjel-nappal, de te fehéren olvasod, én meg feketén. And my grandma's added, and then we fight. És utána harcolunk. And it really has no meaning. És nincs semmi értelme. What has meaning, sat vyavahar, is when I act according to what I'm supposed to be doing from Guru. A szatvyavahárnak van értelme annak, hogyha úgy cselekszem, az alapján, amit a Guru mondott nekem. So yesterday we were speaking something about this. I'd like to just review another little part from that if I can. Tegnap beszéltünk erről egy kicsit, szeretnék gyorsan átmenni ezeken a pontokon. My favorite saying. A kedvenc mondásom. Srila Prabhupada in Mauritius making this point about the basis of civilization. Srila Prabhupada Mauritiusban a civilizáció alapjáról beszélt. That's sat vyavahar. Ez a szatvyavahar. Or sat means something which is true. Szat azt jelenti, hogy valami, ami igaz. Sat means something which is eternal. Szat azt jelenti, hogy valami, ami örökké igaz. And we know from the Bhagavatam that by its constitutional nature, bhakti is eternal. It's ahoitaki apratiyata. A Bhagavatamból tudjuk, hogy a bhakti önmagában rejlő természete az az, hogy ahajtuki és apratihata. So real civilization is based on bhakti. A valódi civilizáció az a bhaktin alapul. But Bakasura just puts on a show.
Bakasura viszont csak ilyen showműsort készít. So you can read this beautiful statements from Prabhupada up here. I'm just going to go over one or two sentences. Elolvashatjátok magatoknak ezt a gyönyörű kijelentést a Prabhupádtól, mi csak egy-két mondatot fogunk ebből kiemelni. Prabhupada said, Prabhupád azt mondta, civilization must be founded on love, not law. a civilizációnak szereteten kell alapulnia, nem pedig törvényen. What was that? I don't think I heard you. Say that again. One more time. This is Vrindavan. Ez Vrindávan. Vrindavan is the village of love. Vrindávan az a szeretet And faluja. this Krishna consciousness movement is based on love. Ez a Krishna tudatos mozgalom a szereteten alapul. People who are very external, they think, no, it's based on law, Prabhu. Azok a személyek, akik ilyen felületesek, azt fogják mondani, hogy nem, ez a szabályokon, törvényeken alapul. And if you don't believe that, and you don't cooperate, then we'll kick you out of the brahmachari ashram. És ha nem hiszed el, vagy ha nem működsz együtt ezzel, akkor kirúgunk a brahmacsári ashramból. Because law is a real society. Mert a törvény a valódi But dolog Prabhupada, a he közösségben. says that modern civilization lacks this basis of love. De Prabhupád azt mondja, hogy a modern civilizációból hiányzik ez az alapelve, a szeretet alapelve. And when that, thank you very much for coming. Dhanyavad. Hare Krishna. So, when that love is lacking, Prabhupada said, then everything is two types. It's superficial and false. Prabhupád azt mondja, hogy amikor ez a szeretet alapelve hiányzik, akkor mindenre két dolog jellemző, hogy felületes és hamis. And this is Bakasura. És ez Bakasura. He's got Krishna in his mouth. Wow. Krishna ott van már a szájában. How many of us have Krishna in our mouth sometimes? Hányunknak van Krishna a szájában? But is he really entering into our heart? De belépve a szívünkbe. And we're keeping him in our mouth. We're not keeping him in our heart or in our mind. De a szájunkban tartjuk, nem az elménkben vagy a szívünkben. And the reason we're keeping him in our mouth, Bhaktivinoda Thakur says, is for some personal motivation. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy valamilyen személyes motiváció emiatt. Kutinati durta o satya haite. It's because I want to present myself as a great person. Mert nagyszerű személyiségként szeretném bemutatni magam. So Bhaktivinoda Thakur in Krishna Samhita, he also speaks about the same quality of Bakasura. Bhaktivinoda Thakur a Krishna Samhitában ugyanerről az elvről, Bakasura elvéről beszél. This is Panchame. Panchame, why does he say Panchame? I don't know if it's even there in the translation, but Panchame means because he's the fifth demon in the sequence of demons coming. Azért hívja Panchaménak, vagy azért mondja, hogy Panchamé, mert ő a démonok közül az ötödik, aki megjelenik And a who is Krishna. he? He's Dharmakapatya. Dharmakapatya means someone who's cheating religion. Dharmakápatyának nevezi valakinek, aki Dharmakápatya az a csaló vallást jelenti. He's Namaparada Rupakam. He's the rupa, the very form of offense to the holy name. Ő a szent név elleni sértés megszemélyesülése. Baka Rupi Mahadurto, he has this form of a crane. Daru formájában jön el. But Baka in Sanskrit, we spoke yesterday, Baka also means someone who's duplicitous. De említettük tegnap, hogy Baka szanszkritül képmutatót is jelent. He's Mahadurto, means he's a really bad person. Mahadurta, nagyon rossz személy. He's Vaishnavanam Virodaka. He's the opposite of a Vaishnav. A Vaishnava ellentétje.
Now you may be wondering, since we just explained all the words, where this long translation came from. Lehet, hogy gondolkodtok, hogy miután most beszéltük meg az összes szó jelentését, honnan jön ez a hosszú-hosszú fordítás. For those of you who are interested in Gaudiya literature, you'll be interested to know about this, I think. Akiket érdekel a Gaudiya irodalom, azt hiszem azok számára ez érdekes lesz. Bhaktivinoda Thakur, when he wrote Krishna Samhita, he wrote Sanskrit mula shlokas. Bhaktivinoda Thakur, amikor a Krishna Samhitát írta, akkor megírta a szanszkrit mula slókákat. And then he gave extended commentary translations. És utána egy ilyen kiterjesztett szanszkrit magyarázatot fűzött ugyanezekhez. So this translation here is based on that extended Bengali translation. Tehát ez a második hosszabb fordítás, ez a Bhaktivinoda Thakurnak a kiterjesztett bengáli fordításán alapszik. Just give me a second. I got to help her. She's going to have a really hard time. So anyway, Bhaktivinoda, he gives this extended translation here. The most clever Bakasura, he says. Bhaktivinoda ezt a kiterjesztett fordítást adja itt, a legokosabb Bakasura. He's a very clever mondja. fellow. He's a personification of cheating religion. Ő a csaló vallás megszemélyesülése. He's the fifth obstacle for Vaishnavas, and this is called namaparad, offenses against the holy name of the Lord. Ő a vaisnavák számára az 5. akadály, amit námaparádnak neveznek, az Úr szent neve elleni sértéseknek. And then Bhaktivinoda goes on to give an explanation which is not found at all in the Sanskrit. És aztán Bhaktivinoda mond valamit, ami nincs ott a szanszkritben. Those who do not understand their qualification, but accept the instructions of a bogus guru and engage in a process of worship meant for exalted devotees are cheated, ass-like people. And those who have understood their ineligibility, yet with a goal to accumulate money and prestige, still follow the process of worship meant for exalted devotees are called cheaters. Until this cheating in the name of religion is destroyed, one's attachment will not awaken. Such people deceive the entire world by making a show of sectarian formalities and pseudo-renunciation. Azok, akik nem értik a képesítésüket, de elfogadják egy bógusz guru utasításait, és olyan fajta imádatba merülnek, amelyet valójában a nagyon emelkedett baktáknak kell követniük csak, azokat becsapják, mint a szamarakat. Azok pedig, akik megértik ugyan a saját képesítetlenségüket, mégis azzal a céllal, hogy pénzt vagy presztízst éljenek el, olyan fajta imádatot folytatnak, amely magas emelkedett bakták számára van, őket nevezik csalóknak. Amíg ez a fajta vallás nevében elkövetett csalás el nincs pusztítva, addig az ember valódi ragaszkodása nem fog felébredni. Az ilyen személyek az egész világot becsapják azzal, hogy szektás formalitásokból és hamis lemondásból showműsort csinálnak. This is a question of adhikar, qualification. Ez az adhikár kérdése. And we should understand what is our qualification. És meg kell értenünk, hogy milyen a mi képesítésünk. It's nice that you're taking medicine. Jó, hogy szedünk gyógyszert. But if you just decide that, well, now I realize that I'm sick, so I'm going to take medicine. De ha csak így kigondoljuk magunktól, hogy megértettem, hogy beteg vagyok, és akkor most gyógyszert fogok szedni. That's good. Ez jó. So then what do? You go to the corner shop over here, you say, please give me some medicine. És akkor mit csinálsz? Elmész ide a sarokra, a gyógyszertárba,
adjatok nekem egy kis gyógyszert. And they say, well, what medicine do you want? Milyen gyógyszert szeretnél? He said, give me everything. Mindet. I'll take it all. Az 'Cause I'm összeset very beveszem. advanced. Nagyon fejlett vagyok. I'm covering all my bases, right? Hogy minden eshetőségre fel vagyok készülve, az összeset be akarom venni. What will happen to you? Mi fog történni? You'll die. Meghalsz. But the pharmacist will ask you, hey, where's your what's the word? Your prescription? Hol van mi ez magyarul? Vényed. And if you say, I don't have a prescription, Nincsen. then you can't have any medicine. Akkor nem kapsz orvosságot. So, who gives a prescription? Ki adja a vényt? Sadhu Vaidya. The sadhu who's like a doctor. A szádu vadja az a szent, aki olyan, mint az orvosunk. And he knows what's right for you. És ő tudja, hogy mi a megfelelő számodra. And we have to act according to our position. És a saját helyzetünknek megfelelően kell cselekednünk. Once there was one sadhu who had many disciples. Egyszer volt egy szádu, akinek sok tanítványa volt. And he gave katha one day and he finished, and at the end of the katha he was distributing prasadam to all the devotees. És a kathá végén prasadamot osztott mindenkinek, az összes baktának. Rajbog. Thank you. And he was giving this, they call it Rajbog in India. They're rasgullas about this big, like a softball, with kind of a candy on the inside. They're really good. És ezeket osztogatta, ezt úgy hívják, hogy Rajbog. Ez olyan, mint a rasszagula, de ilyen kis édes, nagyon édes dolog van belül a közepében, nagyon finom. Ezeket osztogatta. The disciples were all waiting in line to get the mercy from Gurudev. Tanítványok nagyon lelkesen vártak a sorban, várták a kegyét Gurudévának. And there was one senior disciple who was waiting in the line. És volt egy idősebb tanítványa, aki szintén ott vált a sorban. Get nice, sweet. And when he came forward, his guru looked up and saw him and put the Rajbog down. És amikor ő került sorra, akkor a lelki tanítómestere ránézett, felnézett, hogy ellenőrizze, hogy ki az, és amikor látta, hogy ő az, akkor letette a Rajbogot, a bundi ladu. És egy kis bundiladut adott helyette. Bundi ladu? Tudjátok, mi ez? It's not like a Rajbog. Hát nem olyan, mint a Rajbog. It's very cheap. Ez egy ilyen nagyon kis olcsó, picike édesség. That big. Ilyen kicsi. Hey, you looked up. Gurudev, I'm a senior disciple. De hát Gurudev, én egy idősebb tanítvány vagyok. And his guru says, oh, you want a Rajbog? Rajbogot szeretnél? Yes, Gurudev. Igen, Gurudev. Again. So he gave him a nice Rajbog. És akkor adott is neki egy nagy Rajbogot. The next day, that senior devotee came very late to class next morning. Másnap reggel ez az idősebb bakta megkésve érkezett a leckére. And afterwards he approached his guru and he said, Guru Maharaj, I understand now. És a lecke után odajött a Gurudévához, és mondta, hogy Guru Maharaj, most már értem. I ate that Rajbog last night and I couldn't sleep all night. I was in the toilet all night long. Megettem a Rajbogot tegnap este, és nem tudtam aludni egész éjszaka a WC-n voltam. This guru said, yes, I could understand your qualification, so I gave you a bundi ladu, which would have been nice for you. Értettem a képesítésedet, mondja neki a guru, hogy azért adtam neked bundiladut. Ez jó lett volna. Gurudev's giving us a bundi ladu, but I want a Rajbog. Gurudev néha ad nekünk egy bundiladut, de mi Rajbogot akarunk. And I want to show everybody that, see what I'm taking? És szeretném mindenkinek mutatni, hogy én ezt ettem meg. And I'm just putting on a show about it. És az egész csak egy ilyen képmutatás. And sometimes that's what passes for Krishna consciousness. És néha ezt nevezzük Krishna tudatnak. You had a whole bunch of people who were all putting on shows, trying to impress each other. Egy csomó embert, akik közül mindegyik képmutató, és próbálnak egymásra nagyon jó benyomást tenni. And then there's who's being honest and straightforward. Everybody's putting on a show.
És ha mindenki ilyen képmutató, akkor ki egyenes? And then how, in that situation, can we develop Krishna Bhakti? És ebben a helyzetben hogyan fejleszthetjük ki a Krishna Bhaktit? So we have to understand, we have to approach Guru. It's the first thing. Meg kell közelítenünk a gurut, ez az első dolog. And Guru, there's a saying in Oriya language, in Orissa, they say, Kona Fanka Guru. És van ez a mondás, szólásmondás oriául, hogy Kona Fanka Guru. Kona means ear and Fanka means to spit. Kona az a fület jelenti, a fanka pedig az, hogy beleköp. In other words, it's not that Gurudev is someone who just comes and spits in your ear. Gurudev nem csak beleköp a füledbe. I know that's a little bit of a sarcastic way of saying it's not just that he gives you mantra. Kicsit ilyen szarkasztikus módja annak a kifejezésére, hogy Gurudev nem csak a mantrát adja neked. Gurudev is not just mantra datta guru, but he's ashraya datta. He's giving us shelter. Gurudev nem csak mantrát ad, hanem menedéket ad. And we should understand and approach Gurudev in an honest way. És ezt meg kell értenünk, és egy becsületes módon And not menni be oda so worried about Gurudevánkhoz. trying to present myself as the most advanced, or the most this, or the most that. És nem csak arról van szó, hogy a legfejlettebbnek kell bemutatnunk magunkat Gurudevánk előtt, hogy a akármilyenebbnek. One devotee once told Srila Prabhupada, he said, Prabhupada, I'm the most fallen. Ez egyik bakta egyszer azt mondta Srila Prabhupádának, Prabhupád, én vagyok a legelesettebb. Prabhupada said, you're not the most anything. És Prabhupád azt mondta neki, te nem vagy a semmiből nem vagy a leg. You're not even the most fallen. Még a legelesettebb sem vagy. You're more useless than that. Ennél haszontalanabb vagy. So we have to approach Guru in a proper way. A megfelelő módon kell megközelítenünk a gurut. But if we approach Guru with so many different designations and upadis and schemes and ideas, Ha annyiféle megjelöléssel, upádival, tervvel és elképzeléssel megyünk oda a lelki tanítómesterünkhöz, then we'll just do everything externally. akkor minden csak felületesen, kívülről, külsőlegesen And such csinálunk. persons are going to be very, very concerned. The biggest concerns they're going to have are things that are very external. És az ilyen személyeknek a legnagyobb aggodalma ezek a nagyon felületes dolgok, külsődlegesek. How you dress, how nice your sari is, how nice it's worn. Az, hogy hogyan öltözködünk, milyen szép a szárid, és hogyan vetted fel. Whether you're clean shaven or not. Hogy le van-e borotválva szépen a fejed. What is your attendance in the morning program? Hány reggeli programon vettél részt? What color cloth do you wear? Milyen színű a ruhád? How many hours a day does he sleep? Hány órát alszol? How much do they eat? Mennyit eszel? Those are all very, very external things. Ezek nagyon külsődleges dolgok, If felületesek. you would see Bhaktivinoda Thakur, you would say, oh, this guy is so overweight. How can he be a devotee? Hogyha Bhaktivinoda Thakurt látnád, lehet, hogy azt gondolnád, hogy ő nagyon túlsúlyos. Hogy lehet bakta? If you saw Gorky showed as Babaji, you'd think, doesn't know how to dress. He's running around naked. Anyway. Ha pedig Gorkisodásba vagy Jimarást látnád, akkor hát azt se tudja, hogy kell szépen felöltözni, mesztelenül szaladgál. If you saw Lord Shiva, what would you think? He's got bones around his neck and skulls and ashes on his body. Hogyha az Úr Sivát látnátok, akkor meg egy csomó, csak azt látnátok belőle, hogy egy csomó csontot hord, és koponyákat, és hamuval van befedve a teste. And therefore Bhaktivinoda, he says in his extended translation here, that when someone becomes caught up in the attitude of Bakasura, then they make a show, they become concerned with the external things, and they become concerned with sectarian considerations. És aztán Bhaktivinoda Thakur ezért mondja, hogy ha valakit ezek a külsőleges dolgok így csapdába ejtenek, akkor ez egy ilyen Bakasura mentalitás lesz, ilyen
the sectarian external things. Szektás külső megfontolások számítanak neki csak. So, such a person will think that, oh, I'm successful because I've collected this number of persons or this much money. Az ilyen személy azt gondolja, hogy sikeres vagyok, mert ennyi pénzt gyűjtöttem, vagy ennyi személyt, ennyi követőt gyűjtöttem. But what really is success? De valójában mi a siker? Do you know, there's a number of statements of Srila Prabhupada indicating his desire and his vision for this Krishna consciousness movement. Tudjátok, hogy Srila Prabhupádtól van számos olyan kijelentés, amelyben kifejezi az ő vízióját, az ő vágyát arra, hogy milyen legyen ez a Krishna tudatos mozgalom. I know as early as like 1970 or something, Srila Prabhupada was saying, in a few years we'll be able to take over the whole world and make the whole world Krishna conscious. Egészen korán 1970 körül Prabhupád mondta, hogy egy pár év múlva átvesszük az egész világot és Krishna tudatossá tesszük. When Prabhupada visited New Mayapur, France, the first time, he said, we want to make all of Europe Krishna conscious. Amikor Prabhupád meglátogatta Franciaországot, a baktákat, akkor azt mondta, hogy az egész Európát Krishna tudatossá akarjuk And it can tenni. happen in a few years. És ő azt mondta, hogy egy pár év múlva meg fog ez történni. Do we think about those instructions very much? Those comments? Gondolkodunk nagyon sokat ezekről a megjegyzéseiről? I suggest we should. Én azt javaslom, hogy Sometimes we gondolkodjunk become rajta. comfortable because we have so many devotees here in the room, it's a lot of success, right? Néha úgy kicsit elkényelmesedünk, mert hát annyi bakta van itt a szobában, ez a siker milyen jó. But look outside. De nézzünk ki, So many people és mennyi ember van ott, who have no interest in Krishna consciousness, who don't know anything about it. akiknek nincs érdeklődésük a Krishna tudattal kapcsolatban, What does és it semmit nem tudnak mean erre. Ez if mit the jelent? whole world becomes Krishna Mit conscious? jelent az, hogyha az egész világ Krishna tudatossá lesz? Does that mean that maybe they'll put Triyuga Prabhu in charge? Lehet, hogy azt jelenti, hogy Triyuga Prabhu lesz a főnök? He'll kind of like be the emperor of the planet then, and Ő tell lesz a everybody bolygó uralkodója. Just remember your friends, okay? Csak emlékezz a barátaidra. Does it mean that every person in the world is going to buy a dhoti and wear tilak and have kunti mala? Azt jelenti, hogy a világon mindenki dótit vesz majd, kuntimalát és tilakot? I kind of doubt it. Hát nekem vannak felől kétségeim. Maybe eventually. Lehet, hogy végül is ez lesz. But our purpose is not to change everyone's dress. De a célunk az nem az, hogy mindenki ruháját In fact, Srila megváltoztassuk. Prabhupada, he directly told George Harrison, don't get initiated, don't change your dress, you just stay the way you are. Srila Prabhupád közvetlenül mondta George Harrisonnak, ne fogadj el avatást, és ne változtasd meg a ruhádat, maradj úgy, ahogy vagy. I don't mean to hurt any of your feelings because I know all the devotees love George Harrison. He helped me become a devotee. I also love him. Nem akarom senkinek az érzéseit megbántani, mindenki nagyon szereti George Harrisont, én is nagyon szerettem, nekem is segített, hogy bakta But legyek. if you read something of the biography of George Harrison, he was not following four regulator principles. De hogyha olvassátok az életrajzát, akkor látjátok, hogy nem követte a 4 szabályt. But Prabhupada said he's a devotee. De Prabhupád azt mondta, hogy bakta. Prabhupada said that not everyone's going to move into the temple. Prabhupád azt mondta, hogy nem mindenki fog beköltözni a templomba. He said, why does everyone have to get initiated? It's not necessary. Miért kell mindenkinek avatást kapnia? Erre nincs szükség. I have a suggestion that this is what I personally think. That if the world becomes Krishna conscious, Van egy ilyen javaslatom, igazából én ezt gondolom, hogy ha a világ, az egész világ Krishna tudatos lesz, there'll be some ladies who are wearing saris. lesznek olyan hölgyek, akik szárit hordanak There'll majd. probably also be some ladies who are wearing burqas.
lesznek olyan hölgyek, akik burkában lesznek. We went to one Islamic country I can't mention some years ago, and there was one lady coming every day to my class, and she was wearing a burqa. Elmentünk egy iszlám országba pár évvel ezelőtt, és jött egy hölgy, minden nap burkában volt. I'd never had anybody come to my class wearing a burqa before. És még sosem történt meg az, hogy burkában jöttek a leckémre. And she was coming every day. És minden nap jött. But I asked someone, who is that lady? Aztán végül megkérdeztem a And he baktákat, said, ki oh, ez a that's hölgy. such and such. She does namaz 5 times a day, her Islamic prayers, and she chants 16 rounds a day also. És akkor mondták a bakták, ez a Mataji, naponta 5-ször mondja a namázt, a muzulmán imákat, és 16 kört is dzsapázik. But if she doesn't wear the burqa, her family will kill her. De ha a burkát leveszi, akkor megöli a családja. So I think that if the whole world becomes Krishna conscious, some ladies might be wearing saris, some skirts, some burqas. Tehát, hogyha az egész világ Krishna tudatos lesz, akkor én azt gondolom, hogy lesznek, akik száriban lesznek, akik burkában. And I don't mean to disturb anybody, but some of the ladies are probably wearing bikinis also. És nem akarok senkit megzavarni, de lesznek olyanok, akik bikineben lesznek. Because that's what it means when people are starting to become Krishna conscious. Mert ezt jelenti az, hogy emberek Krishna tudatosakká kezdenek válni. Making the world Krishna conscious doesn't mean that we want to make the whole world conscious of a particular type of dress. Az, hogy Krishna tudatossá akarjuk tenni az egész világot, az nem azt jelenti, hogy egy bizonyos fajta viseletről szeretnénk tudatossá tenni az összes embert. But that dress is something which the Brahmins, the initiated devotees, they wear that. Ez a ruha, ez az, amit a brámanák, az avatott bakták viselnek. We were talking last night, Jaiva Dharma Bhaktivinoda Thakur speaks about one Mayavadi sannyasi who joined the Hare Krishna movement. He joined the devotees in Navadvip. A Jaiva Dharmában Bhaktivinoda Thakur egy majavádi szanyásziról beszél, aki csatlakozott a mozgalomhoz. And after a while he got the 16 rounds down and the Mangalartik and all the other stuff like that. Csinálta a 16 kört, mangaláratit, ezeket a dolgokat. I don't know if it's exactly 16 rounds, but Lehet, hogy nem whatever, 16 he's kör volt, de joking. értitek, hogy miről beszélek. And at one point he approached his guru and said, I want to dress like a devotee. És egy idő után oda ment a lelki tanítómesteréhez. Úgy szeretnék öltözni, mint egy bakta. I'm dressed like a Mayavadi sannyasi and I don't get no respect. Úgy öltözködöm, mint egy majavádi szanyászi, és ezért nem tisztelnek. Nobody appreciates me and they think he's a Mayavadi. Senki nem tisztel, mindenki mondja, ez csak egy majavádi. And his guru told him, no, A guru megtiltotta neki. you wait Várjál. until what's on the inside becomes the same as the outside. Várjál addig az időig, amíg nem lesz különbség a külső és a belső között. When the inside is changed, then you can reflect that on the outside by dressing in Vaishnav dress. Amikor belül megváltoztál, akkor meg tudod ezt mutatni azzal, hogy ez megnyilvánul kívül abban, ahogyan öltözködsz. So I'd like to speak a little today about the pastime of Bakasura also. Ma szeretnék kicsit beszélni a kefteléséről. Instead of all these heavy things, Krishnának everybody's going to Bakasura. like shrink up and become frightened, I think. Ahelyett, hogy ilyen kemény dolgokról beszélnék, mindenki összezsugoródik és So megijed. let me just share with you a few things, some notes I have from some different literatures. Hadd osszak meg veletek egy-két jegyzetet, amit készítettem különböző szentírásainkból. And we'll also discuss some things we're going on. És kicsit beszélgetünk is róluk majd. So Jiva Goswami in Gopal Champu, he describes his pastime. Jiva Goswami a Gopal Champuban beszél erről a keftelésről. He said that the cowherd boys, along with Krishna, they were grazing the calves and they made them drink milk. Made them drink water, excuse me. A tehénpásztor fiúk Krishnával együtt legeltették a teheneket, és megitatták őket. And then they kept the calves on the bank, and the boys drank water afterwards, and they started bathing each other. És ott tartották a teheneket, és utána a fiúk is
megfürödtek, a fiúk is ittak, és aztán megfürdették egymást. And the boys got out of the water, and they got dressed, and they collected some flowers to decorate themselves. Kijöttek a vízből, felöltöztek, és virágokat gyűjtöttek, hogy feldíszítsék egymást. While they were picking flowers, the boys saw Bakasura in the distance. Mielőtt gyűjtötték a virágokat, meglátták Bakászurát a messziségben. And they thought, what is that mountain? I don't remember that mountain being there before. És azt gondolták, mi ez a hegy? Nem emlékszem, korábban ott lett volna ez a hegy. And they said, wait, is that really a mountain, or is that an animal? És ez egy hegy valójában? Vagy egy állat lenne? It looks like a baka, a great crane. Olyan, mintha egy nagy daru lenne. And then in Gopal Champu, Krishna told the boys, a Gopal Champuban Krishna azt mondta a fiúknak, Akarat pakshu tulyasyad, vyaparanacha pakshivat, baka kimnavaka sakshat, kutavat stita ikshate. He says it looks like a paki means a bird. Azt mondta, hogy ilyen madárnak néz ki, pakinak, but it doesn't behave like a bird. De nem madárként viselkedik. Baka kimnavaka, is it some kind of new form of a crane? Ez a darunak egy új formája. Sakshat kutavat stita ikshate, which appears like a mountain. Ami olyannak tűnik, mint egy hegy. Then, Jiva Goswami says that just like a baby snake, which is so poisonous, even if you touch that baby snake, you may die. It's a frog approaches that baby snake. Just as a frog may approach a baby snake, and the baby snake is so poisonous. Egy béka lehet, hogy odaugrál egy kisbaba kígyóhoz, aki mérges kígyó. Says in the same way that lotus-eyed Krishna, surrounded by all the boys who are holding up raised sticks to protect Krishna just in case. Ugyanígy Krishna, akit körbevettek a fiúk, és a fiúk kezében mind ilyen botok voltak, hogy megvédjék az ő Krishnájukat. They approached that Bakasura. Így mentek oda Bakásurához. And Krishna was acting like he didn't know, but actually he knew. És Krishna úgy csinált, mintha nem tudta volna, de valójában tudta, hogy ki ő. There's a nice book by a disciple of Vishwanath Chakravarti Thakur. Van egy szép könyv Vishwanath Chakravarti Thakur tanítványától. It's a book called Vrindávanából Amrita, written in Bengali. Aminek a címe Vrindávanából Amrita, bengáliul van. And Nandakishore Goswami describes this pastime. És Nandakishore Goswami leírja ezt a keftelést. Shekane de kite shabbe eka mahakai, Bhartamana brajahata giri shringa prai, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama. Shekane de kite, one day the boys, they saw what looked like Giri Shringa, like the top of a hill. Egy nap a fiúk látták, ami Giri Shringának nézett ki, egy hegy tetejének. Bodo Jaya Sura say Baka Kriti Hoy Tare Deki Shakalera Mani Hoila Bhai Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. They saw that it was actually a great demon who'd taken the form of a crane. Látták, hogy ez egy nagy démon valójában, aki egy daru formáját vette fel. Sandana Koriya Sheaila Gilivare Brajendra Nandana Taha Ganila Antare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Sandana, and that big demon started running at them all of a sudden. És ez a nagy démon hirtelen nekik
tehát neki futamodott, és And feléjük all the rohant. boys became afraid. Az összes fiú megijedt. Just like sometimes someone tries to join the association of the devotees. Mint néha valaki próbál a bakták társaságba belépni, And they come running in. Here I am! Ha! és szaladnak, It's hogy me! itt vagyok, én vagyok az. Did you see me today? Láttatok engem? And all the devotees, they become afraid. És a bakták kicsit We had such a nice, sweet sangha here, and now this megijedtek, person's hogy coming. olyan jó kis szangánt volt, és akkor most jön ez a figura. And Nandakishore Goswami says that Brajendra Nandanata Ganili Antare Krishna understood this fellow wants to try to swallow everyone. És Nandakishore Goswami mondta, hogy a fiúk megértették, hogy ez a fickó, ez mindenkit le akar nyelni. Just like someone who's trying to enter into the association of devotees, and they're not really being honest, they just want to swallow everybody. Mint valaki, aki be akar lépni a közösségünkbe, de nem igazából becsületes, hanem csak mindenkit el akar nyelni. They want to defeat everyone. Prabhu, I'll debate with you. Mindenkit le akar győzni. I've been reading an interesting biography of Chaitanya Mahaprabhu written by Govinda Das, Mahaprabhu's servant in South India. Van egy érdekes életrajz Chaitanya Mahaprabhuról, amelyet a dél-indiai szolgája Govinda írt. Banu Maharaj translated it recently, published it. Banu Maharaj fordította le nem olyan régen, és ő publikálta And ezt. there's many stories about Chaitanya Mahaprabhu we haven't heard before. Sok olyan történet van benne Chaitanya Mahaprabhuról, amit még nem I can hallottunk tell you honestly, korábban. not all scholars accept the book. Őszintén mondom, hogy hát nem az összes tudós fogadja el ezt a könyvet hitelesnek. But there's a reason why Banu Maharaj translated, because there's a lot of true things in it, and there's a lot of the spirit of the book is very nice in many ways. De megvan az oka, hogy Banu Maharaj miért fordította le ennek ellenére, mert nagyon édes részek vannak benne, és más dolgok, amik fontosak. One of the things I found very interesting, which is also similarly described in Chaitanya Bhagavat and Chaitanya Charitamrita and other books, is that when Mahaprabhu was going to South India, practically everybody wanted to come and argue with him and debate with him. Amit a Chaitanya Bhagavat és a Chaitanya Mangala is mond, Chaitanya Mahaprabhuban mindenki vitatkozni akart, mert mindenki le akarta győzni, amikor Dél-Indiában utazott. And Govinda Das just over and over again, he says that Mahaprabhu, oh, you're a very great person, you're a great saint. És Govinda Das újra és újra ugyanezt mondja, hogy Chaitanya Mahaprabhu mindig úgy reagált, hogy te egy nagyon nagy szent vagy, nagyon tanult. The person was actually a Mayavadi. Pedig majavádi. Or once or twice the person was actually like a thief. Vagy tolvaj például. And Mahaprabhu would just glorify, you're such a very special, exalted person. Who am I? És Mahaprabhu csak így dicsőíti őket, hogy milyen különleges tanult személy vagy, és én ki vagyok hozzád képest. In the Chaitanya Bhagavat, this is how Mahaprabhu greeted Keshava Kashmiri. A Chaitanya Bhagavat leírja, hogy így üdvözölte Mahaprabhu Keshava Kashmirit is. You're such a great saint and so learned. I'm just a little boy. I just study some grammar. I don't know anything. Te egy ilyen nagy szent vagy, én pedig csak egy kis nyelvtant tanultam, nem tudok semmit. So Mahaprabhu is teaching us how to avoid this Bakasura. Mahaprabhu tanult bennünket, hogy hogyan kerüljük el ezt a Bakaszurát. Bakasura is just someone who wants to just come and swallow everybody. Bakasura valaki, aki mindenkit el akar nyelni. And defeat everybody and establish himself as such a great person. Le akar mindenkit győzni, és önmagát megalapozni, There's hogy ő milyen nagy személy. Beautiful book called Ananda Vrindavan Champu, written by Kavi Karnapur. Egy nagyon szép könyv van Ananda Vrindavan Champu Kavi Karnapurtól. And in there, he says that, Kavi Karnapur says that Krishna's friends, they said, brother, this can't be a bird.
És ott Kavikarnapur mondja, hogy Krishna barátai mondják, hogy ez nem lehet madár. Because he's about to swallow all of us. Mert mindjárt lenyel mindannyiunkat. Seeing how aggressive and angry it is, it must be a demon in the form of a giant duck. Biztos, hogy valami démon egy ilyen hatalmas kacsa formájában. So Krishna, we better get out of here. Let's go. Krishna, menjünk innen. It's going to be very difficult to escape from him. Nagyon nehéz lesz elmenekülni tőle. And Kavi Karnapur says then that Krishna didn't say anything. És Kavikarnapur azt mondja, hogy Krishna akkor nem mondott semmit. But he just gave a glance full of love to his dear friends. Csak egy nagyon szeretetteljes pillantást vetett a barátaira. And with that delicate smile on Krishna's face, their minds became pacified. És a Krishna arcán ülő nagyon finom mosolytól az elméjük megnyugodott teljesen. And the boys understood everything's going to be okay. És a fiúk megértették, hogy minden rendben lesz. Then Krishna suddenly moved close to the demon. És akkor Krishna hirtelen közelebb lépett a démonhoz. And in 1 second, the demon swallowed Krishna. És egy pillanat alatt elnyelte a démon Krishnát. The Brahma-vivarta Purana describes. A Brahma-vajvarta Purana leírja, Drisvavakokulam koste sisubir balakeshavo yatagaschtyastavap vatapim sarvam jagraha lilaya. That demon, when he saw Krishna and Balaram and all the boys and everyone there, according to the Brahma-vivarta Purana, he swallowed all of them. a Brahma-vajvarta Purana szerint, amikor ez a démon meglátta Krishnát, Balarámot és az összes fiút, mindannyiukat elnyelte. The Brahma-vivarta Purana goes on to say actually it was Krishna who was swallowed, and the boys, when they saw that, they became afraid. The demigods, they picked up weapons and they all came running there. What's that? Brahma-vivarta Purana. Okay. A Brahma-vajvarta Purana pedig azt mondja, hogy Krishnát nyelte el csak, és az összes fiú pedig megijedt. And this Bakasura was quite a tough fellow to fight. És ez a Bakasura, ez egy elég nehéz ellenség volt, tehát hogy nehézen lehetett vele harcolni. Elnyelte Krishnát. So the demigods, they're all the leaders of the devotees in the universe. A félistenek, akik az összes baktának a vezetői az univerzumban. Like the GBC members of the universe. A GBC-k. They all picked up weapons and went running there to fight. Megragadták a fegyvereiket és szaladtak, hogy harcoljanak Bakasura-val. So let me read to you what the Brahma-vivarta Purana says. Hadd olvassam, hogy mit mond a Brahma-vajvarta Purana róluk. Jó kis harc volt. Shakras chikshepa vajram cha munir asti vinirmitam namamara bakastasmat pakshamekam dadaha cha. Indra threw his thunderbolt, which is made from the bones of the Dichi Muni. Indra ellopta a villámját, amit Dadichi Muni csontjaiból van, ugye? But that duck, Namamara Bakastasma, he didn't die. De ez a kacsa nem halt meg. But Paksham Ekam Dadaha, yet one of his feathers caught on fire. That's all. Annyi történt csak, hogy az egyik szárnya That thunderbolt made from the bones of the Dichi Muni. tüzet fogott, és that's what he killed lángolni Bakasura. kezdett. Ez ölte meg ugye Vitrasurát. But Bakasura was more powerful. De Bakasura sokkal erősebb volt. Nirahastram sasasdara sitartastena narada, he's speaking to Narad Munis. Yamadandam suryaputastena kunto babuvaha. At that time, Chandra, the moon god, came there and he threw his frost weapon. Ha! És akkor Chandra, a hold odajött, és a fagy, ezt hogy hívják magyarul is, fagy fegyver, ezt dobta rá, a fagyasztót. And that duck became very cold. És akkor ez a kacsa, daru, Then nagyon fázni Yamadandam kezdett. Suryaputas, that son of Suryadev, who's the son of Suryadev?
Jamaraj. Ezután Szujadev fia, vagyis Yamaraj, Jamadandam, he took his club, his Yamadanda, and threw it at that duck. Fogta, mi ez? Tényleg? Dárdáját, és rádobta a kacsára. And the duck was knocked unconscious. És aki eszméletet vesztette. The Garga Samhita says about this. A Garga Samhita ezt mondja erről. It was a big thing for Yamaraj to come and throw his club. It was in the newspapers. Ez belekerült az újságba is, nagy dolog volt, hogy Yamaraj eldobta a dárdáját. Dandopi Bhagnatam Pragat Sakshato Nabhavad Bakaha Tadaiva Chagrata Praptas Chandam Sus Chanda Vikramaha. It says, the Garga Samhita says that when Jamaraj threw that Jamadanda, that Jamadanda is what he uses to capture the living entities, to kill them, kill their bodies. Ezt a Jamadanda, ez az, amit Yamaraj arra használ, hogy elkapja az élőlényeket és megölje őket. It says Sakshato Nabhavad Baka. When it hit Bakasura, that club broke into pieces. És amikor ez megütötte Bakasurát, akkor darabokra tört. Bakasura is pretty serious. Bakasura elég komoly ellenség. And according to the Garga Samhita, that duck just threw it off and just looked at him. So, give me your best shot. Is that the best you can do? Bakasura csak eldobta ezt a fegyvert, lepelgett róla, és mondta, hogy hát akkor jöjjön a legkomolyabb ütésed. Ez a legjobb, amit tudsz csinálni. At that time, Vayu came. Vayu is very powerful, the wind god. És akkor jött Vayu, aki ugye egy komoly harcos. Vayavastram chadvayustra tenastantaram vayaya varunascha shila vishtim chakara tena piditaha. Vayu threw his wind weapon, and that duck was blown by a great hurricane to another place. Vayu eldobta ezt a szél fegyverét, és ez elfújta Bakát egy másik helyre. Then Varuna, the god of water, he has a very powerful weapon. És aztán Varuna, a víznek a félistene, akinek nagyon Sila hatalmas Bristim, fegyvere it's van. the hailstorm weapon. Igen, jégeső fegyvere van. I remember seeing, I don't remember where it was in the world, but there was one place they had this terrible storm, and the hailstorms were like this big. And people were killed, and cars were destroyed, buildings were destroyed. Volt ez a jégeső valahol, és ilyen teniszlabdányi darabok estek, és emberek meghaltak, és autókat szedett szét. Don't mess with Varuna. Nem szabad Varunával. Hutasanas chavanim cha pakshastena dadaha cha kuvirashyarda chandrena chinapado babuvaha. Agnidev threw his fire weapon. Ha. Utána jött Agnidev és dobta a tűzfegyverét. And one of the duck's wings went up into flames. És az egyik szárnya a kacsának lángra kapott. Kuveras Arda Chandrena. Kuvera, he has a Arda Chandra, he has a half moon weapon. And he threw that weapon. Kuvérának van egy ilyen félhold fegyvere, és ő ezt dobta rá. Chinapada babuvaha. And the duck's feet were cut off. His feet voltak. Yeah. És ez levágta a lábait. Ishanasya chasulena babuva murchitasuraha rishaya muniyas chaiva Krishnam chakra bayayisam. Shiva threw his spear, his shula, at Baka. Shiva pedig a trisulaját dobta Bakára. And Murchitasura, he fell unconscious, the duck. És ez a kacsa, ez elvesztette az öntudatát. But still, he wasn't killed. De még mindig nem halt meg.
So at that time, we were just reading in the Bhagavatam, it described that Krishna is Satapati. He's the Lord of the Vaishnavas. És aztán olvastuk a Bhagavatamban, hogy Krishna, aki Satpati, the Lord of the Vaishnavas. a Vaishnavák ura. Rishayo Muniyas-chaiva Krishnam Chakrabayayasam. At that time, the rishis and munis, they said, hey Krishna, you have our blessing to kill him. A rishik és munik azt mondták Krishnának, Krishna, megáldunk, hogy öld meg. Krishna is the source of all those rishis and munis. Krishna a forrása ezeknek a rishiknek, muniknak. But Krishna, he's the Lord of the devotees. De ő a bakták ura. Satapati. Another meaning of Satpati. A másik jelentése a Satpatinak. Is that personality whose pati is the Sat. In other words, his Lord is the devotees. Ennek a másik jelentés az, hogy az ő urai a bakták. Our acharyas have explained just like Az acsáraink magyarázzák ezt. Rameshwar. We say that Rameshwar means that Lord Ramachandra, whose Ishwar was Lord Shiva. Or excuse me, that Lord Shiva, anyway, that Lord Ramachandra's Ishwar was Shiva. That's correct. Ugyanúgy, mint Rameshwaram például, ez azt jelenti, hogy az Úr Ramachandra, akinek az Ishwarája az az Úr Shiva. But our acharyas have explained there's another meaning, and that meaning is that it's Ramachandra who's the Ishwara Shiva. De az ácsájaink elmagyarázzák, hogy van ennek egy másik jelentése is, az pedig az, hogy az Úr Ramachandra igazából az Úr Shivának a... Gopinath means that person who's the Lord of the gopis. Gopinath az a gopiknak az ura. But another meaning is that he's the person who's the gopis is his Lord. He's the person who the gopis are his Lord. A másik jelentés viszont az, hogy a gópik az ő urai. So Krishna takes the ashirvad, the blessings of the devotees. Így Krishna elfogadja a baktáinak a In the Chaitanya Bhagavat, it's described that when Chaitanya Mahaprabhu was present as Nimai Pandit, all the devotees just loved him. A Chaitanya Bhagavatban le van írva, hogy amikor Chaitanya Mahaprabhu jött, mint Nimai Pandit, az összes bakta imádta őt. Even though he was a bit of a rascal sometimes. Mert elég kis gazfickó volt néha. And he was doing all kinds of very naughty things. Mindenféle nagyon neveletlen dolgot csinált. But the devotees, they were taking bath in the Ganga and they were praying. Chaitanya Bhagavat says, they were praying, please Krishna, please give bhakti to Nimai Pandit. De a bakták fürödtek a Gangesben, és imádkoztak. Kedves Krishna, kérlek adjál bhaktit Nimai Panditnak. He's the supreme personality of Godhead. Ő az Istenség He's legfelsőbb a személyisége. Mahavadanyaya avatar. He's the embodiment of bhakti. Ő a Namo Mahavadanyaya avatar. But the Chaitanya Bhagavat says that Mahaprabhu understood their prayers and accepted it. De a Chaitanya Bhagavat azt mondja, hogy Mahaprabhu megértette az imáikat, és elfogadta ezeket. Because the Brihan Naradiya Purana famously states, Mert a Brihan Naradiya Purana híres módon ezt mondja. Bhakti stu bhagavat bhaktat sangena parijayate. That bhakti comes from the devotees. A bhakti a baktáktól jön. And even when God himself comes, he takes the blessings of the devotees. És még amikor maga Isten is eljön, ő is elfogadja a bakták áldásait. So the rishis and munis, they gave some blessing to Krishna at that time. Így a rishik és munik megáldották Krishnát ekkor. And Krishna, he was inside the body of Bakasura. És Krishna ott volt Bakasura testén belül. The Brahma-vaivarta Purana describes. A Brahma-vaivarta Purana leírja. Etasmin antare Krishna prajvalan brahma tejasa dadaha daityam sarvangam bhaya bhyayantaram ishvaraha. That Krishna, who is the supreme Ishvara, the supreme controller,
Krishna, aki a legfelsőbb Isvara, irányító. Krishna Prajvalam Brahmatejasa, he expanded his effulgence. Itt helyezette a sugárzását. And the Daha Daityam Sarvam, it burned like anything inside that demon. És ott égett ebben a démonon belül. Tat-tam sarvam vamanam kritva pranam chatya jadanava. And at that time that demon vomited Krishna out and he died. Belülről égette a démont, és akkor ő kihányta Krishnát, és meghalt. The Vrindávanából gives some other details. A Vrindávanából másik részleteket is It says that ad. when that Bakasura came, Krishna kept all the boys behind him. Amikor jött Bakasura, akkor Krishna az összes fiút maga mögött tartotta. And Krishna stood in front of the demon with the boys behind him. És Krishna a démon előtt ott állt. Mahabalavanta se turite aila Tikshu tunde kori Krishna chandre grasa koila he Hare Krishna Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare. Mahabalavanta se turite aila. That demon who was so vicious, he picked up Krishna. Ez a démon, aki annyira gonosz volt, With his felkapta beak. Krishna. But Krishna was Tikshu tunde. Tikshu means very hot. De Tikshu azt jelenti, hogy nagyon forró. And he burned inside that demon. És égette ezt a démont belülről. And when Lord Balaram and all the boys saw that, they became frightened and they started shouting. És amikor Balarám és a többi fiú látta ezt, akkor nagyon megijedtek és kiabálni kezdtek. Subhadrari kahe ati pramadahaila Badai daruna baka Krishna grasa koila he Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare. Now there's a boy, one of the cowherd boys, he's mentioned in different literatures. His name was Subhadra. There's Subhadra, that's Krishna's sister, but there's also a boy named Subhadra. Szóval van Subhadra, aki Krishna húga, de van Subhadra, a tehénpásztor fiú. And here he's mentioned in particular. És itt különösképpen őt említik. That Pramada, he became very disturbed and all the boys, they started shouting. Ő nagyon megzavarodott, és az összes fiú kiáltozni kezdett. Alas, alas, down Baka Krishna grasa koila, this crane swallowed Krishna. Jaj, hát ez a daru lenyelte Krishnát. And this boy Subhadra is mentioned, why? És akkor ezt a fiút Subhadrát említették, Because in és the next miért? verse he says, Asibara Kala Rani, Atidyanaka, Mother Yashoda told me I should watch over Krishna and take care of him. Mert neki mondta Yashoda mama, hogy vigyázzak Krishnára. And what did I do? What am I going to tell her? És most mit csináljak? Mit fog mondani Yashoda How can I mamának? go back before Mother Yashoda without Krishna? Hogyan állhatnék újra Yashoda mama elé Krishna nélkül? And the boys, they said something very sweet. És aztán a fiúk valami nagyon édes dolgot mondtak. Krishna binu mora kichu najani ana tada shanga bina kaiche dari baparana he Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare. Krishna binu without Krishna Krishna nélkül mora kichu najani, we don't want to live. We don't know anything but Krishna. Krishna nélkül nem akarunk élni, nem How ismerünk can we semmi live más, csak without Krishna. Krishna? Hogyan Ai élhetnénk Krishna Krishna prana nélkül? sakamosa bacharya. Krishna, you're our life. Krishna, te vagy az életünk. How can you leave us and stay inside the stomach of this bird? Hogyan hagyhatsz itt minket, és kerülhetsz ebbe a darunak a gyomrába? Ekapada dvaya kori deha darashan Toma bina prana anvayana dharana he
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. The boy said, enough of this game. Elég volt ebből a játékból. Egg bar now. Krishna, you have to come outside. We're going to die without you. Most azonnal gyere ki, Krishna, mert meg fogunk halni And they started nélküled. criticizing that. Crane, És elkezdték kritizálni ezt a darut. Bakare akshepa kori kahiti lagil. You have no heart, no feelings. Nincs szíved, nincsenek érzéseid. Why did you spare us and swallow Krishna? You should have killed us also. Miért kíméltél meg minket, és nyelted el Krishnát? Minket is meg kellett volna ölnöd. Prana sunya deha ar nahi prayojana. Here we are. We have a body, but we have no heart. We have no life left. Itt vagyunk, a testünk itt van, a szívünk viszont eltűnt már. So sigra asimo sabara kara bakshan. Come swallow all of us also. Gyorsan, minket is nyeljél el. And then all the boys, they began to cry and they fell unconscious on the ground. És így a fiúk sírni kezdtek, és öntudatlanul a földre zuhantak. And what did they say? És mit mondtak? Krishna Krishna boli mucha hai parila. Krishna Krishna boli mucha hai parila. Hey, Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Calling out Krishna Krishna. They all fell down on the ground unconscious. Kiáltoztak, hogy Krishna, Krishna, és öntudatlanul a földre estek. And then at that time, Krishna, he heard the chanting of those boys. És ekkor Krishna hallotta ezeknek a fiúknak az éneklését, ahogy hívják őt. It wasn't just the blessing of the munis and rishis. Ez már nem csak a muniknak az áldása volt, But it was the crying out of his very dear devotees. hanem a nagyon kedves baktáinak az utána való There's this kiáltozása. crazy guy here. He's harassing all of us. He's tried to swallow Krishna. He's acting like a devotee. Úgy csinál, mint egy bakta, de elnyelte Krishnát. Itt van ez az őrült fickó. But he's just keeping Krishna in his mouth. He's not really chanting. Úgy csinál, mintha bakta lenne, de csak ott van Krishna a szájában, de valójában nem énekli a So what did they do? szennevet. Mit csináltak? The Bhagavatam does not say that they started websites and started criticizing Bakasura on Facebook. A Bhagavatam nem mondja azt, hogy különböző weboldalakat kezdtek írni, és ezen Bakasurát kritizálni kezdték. I just said that the boys did something very, very simple A from their fiúk heart. nagyon egyszerű dolgot csináltak a szívükből. They just cried out. Csak kiáltozni kezdtek Krishna Hare után. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Bolo, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Guru Tera Agni Sama Teja Prakashila. Pita Pana Bakasura Vadha-lila. Hey, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That terrible fire started burning inside of Bakasura. I can't take that. Ez a borzasztó tűz égni kezdett Bakasurán belül, és nem tudta ezt elviselni. During the Vietnam War, the FBI wanted to investigate the Hare Krishna movement. A vietnámi háború alatt az FBI Because so many young men were avoiding the draft in the war, and they were joining the Hare Krishnas. ki akarta nyomozni a Hare Krishnásokat, mert nagyon sokan elkerülték a behívójukat amiatt, hogy krisnások. So the spy went to the Honolulu temple in Hawaii. Volt ez a kém az FBI-tól, és elment a havai Honolulu templomba. And he went to the Sunday feast program. Elment a vasárnapi programra. And in the kirtan, he was kind of A kirtanon nagyon úgy csinált, mintha nagyon tetszene neki. doing some kind of dance, you know.
táncot. And he sat down and took prasadam. One of the devotees sat next to him. Az egyik bakta ott ült mellette. And he said, yeah, you know, I had really good food. I really like this. And you guys got good music. Jó a kaja, jó a zene. How do you join anyway? Hogyan csatlakozhatnék? People said, well, just move into the ashram. Hát költöz be. Yeah, I'd like that. Igen, szeretném. You have to shave your head. No problem. Le kell borotválni a fejedet. Semmi The gond. FBI moved into the Hare Krishna temple. És akkor az FBI ügynök Watching everything they did. beköltözött a templomban, mindent figyelt. After 4 or 5 days, 4-5 napig ott volt, in the middle of the night, he snuck out through a window. és az éjszaka közepén, 4-5 nap múlva Went back to the FBI. elment az ablakon keresztül kiszökött. Went back to the FBI to make his report. Visszament az FBI-hoz, hogy jelentsen. What did he say? Mit mondott? These guys are crazy. Ezek bolondok. It's worse than the army. Még rosszabb, mint a hadsereg. In the army, you don't have to get up until 5 o'clock. A hadseregben csak 5-kor kell felkelni. These guys go around with a freaking bell at 4 o'clock in the morning, and they wake everybody up. Ezek az őrültek meg reggel 4-kor csengővel ébresztenek They mindenkit. don't let you take a hot shower. You have to take a cold shower at 4 o'clock in the morning. Reggel 4-kor hidegben kell zuhanyoznunk, még forrót zuhannyal sem lehet. No cigarettes, no hamburgers allowed. Nem engedik a hamburgert, nem engedik a cigit, No girlfriends. és még barátnőt sem No lehet. television. Tévét sem. It's worse than the army. Rosszabb, mint a hadsereg. These guys are crazy. Bolondok. So he was chanting japa when he was there in the temple. Csapázott, amikor a templomban volt, But that name hadn't entered into his heart. de ez a név nem lépett be a szívébe, It was just there in his mouth. csak a szájában volt. Satya. He was a pretender, Csaló volt, like Bakasura. mint Bakasura. So Krishna became hot in Bakasura's mouth. Krishna felforrósodott Bakasura szájában, And then Bakasura said, I don't want this Krishna anymore. és Bakasura azt mondta, nem akarom ezt a Krishnát tovább. Sometimes devotees also, they join. Yes, I'm going to be the best devotee in the world. Bakták néha csatlakoznak, és ők akarnak lenni a legjobb bakták a világon. But after a few days or a week or two, sometimes they just can't, the name, they're making offenses to devotees. They have some other motivation. De 1-2 hét múlva a név valahogy, miután sértéseket követnek el a bakták ellen. And because of that, they're doing mitya vyavahar. Their dealings with other devotees are full of cheating. És emiatt mitya vyavahar, a baktákkal való kapcsolatuk tele van csalással. And then they can't stay anymore. És akkor nem képesek itt maradni. So Bakasura spit Krishna out. Ezért Bakasura kiköpte Krishnát. Kavikarna Purnyananda Vrindavan Temple says an amazing thing was that Krishna's clothes and ornaments, they weren't the least, they didn't have any saliva or anything nasty on them from that nasty mouth of Bakasura. Kavikarnapur azt mondja, hogy érdekes módon Krishna ruhái, Krishna ékszerei ugyanolyanok voltak, mint előtte. Nem volt rajta se nyál, se semmi Bakasura szájából. Rather, Krishna looked fresh and beautiful. Krishna frissnek nézett ki, gyönyörű volt. Krishna looked around, he saw his friends. Hey, what's happening? Why are you guys Körbenézett, laying on the figyelte a ground? barátait. Mi van veletek? Krishna's friends were all there unconscious. Fiúk ott hevernek a földön öntudatlanul. Krishna went and whispered in their ears. Oda ment hozzájuk Krishna, és a fülükbe sugott. Psst, it's me. Everything's okay. What are you doing? Figyeljetek, Get up. én vagyok, minden rendben van, keljetek fel. And all the boys got up. És akkor az összes fiú felkelt. And then Baka began to attack him again with És his Baka beak. a csőrével újra megtámadta őt. So I think I'm going to go ahead and stop here at this point. Itt most megállunk. We can continue with our discussion tomorrow. Holnap folytatjuk.
I didn't go quite as far as I wanted. Maybe tomorrow we'll speak something about the previous birth of Bakasura. Why he's so powerful that even when Yamaraj throws his famous danda at him, it breaks. It's pretty far out. Lehet, hogy holnap kicsit beszélünk Bakasura előző születéséről, és arról, hogy hogyan lehet olyan hatalmas, hogy Yamaraj a dárdáját rádobja, és az is eltörik a hátán. But I'd like to see if the devotees have some reflections. De ezt szeretném megnézni, hogy baktáknak van-e valamilyen reflexiója. Is there any prizes that you won today? Van-e valami... hogy mondják ezt magyarul? Valami, amit nyertetek? Tehát valamilyen... Díj. Ez jó. Kaptatok-e valami díjat? Nyertetek-e valamit? Murli Krishna Prabhu, do you have a microphone, extra mic? Ez lehet, hogy jó lesz. Look at that. Is it working? Radhe. Give it to Sham. Hare Krishna, thank you so much. It was like full of so many points. But I was really impressed with these thoughts on like sadhu vaidya. Nagyon sok fontos dolog volt benne, de nagyon mély benyomást tett rám ez a sadhu vaidya pont. Connecting with actually like Bhaktivinoda Thakur's explanation, I believe it was in Krishna Samhita, that part of the text, that it's like improper, accepting the bhakti practices that are beyond your adhikar. Hogy elfogadni azokat a gyakorlataid a bhaktinak, ami az adhikárunk felett áll. And in that connection, I was actually thinking that we often very much rely, or we are maybe even taught to rely on that conception of a mass treatment. What treatment? Mass treatment. Mass. I mean, like, just chant Hare Krishna. Everything's gonna be all right. És általában inkább arra támaszkodunk, hogy ilyen tömeggyógyítás, hogy csak énekeljétek a Hare Krishnát, minden oké. But from those thoughts of Bhaktivinoda Thakur, it seems that the individual approach of disciple to guru, and as well of the guru to disciple, it's quite necessary for us to be properly engaged in devotional service, so that we can progress in a healthy way and not spoil our endeavors in devotional service with some improper steps. De úgy tűnik, hogy igazából nagyon fontos a tanítványtól a guru felé, és a gurutól a tanítvány felé ez az egyéni megközelítés ahhoz, hogy a megfelelő lépéseket tehessük meg a lelki életünkben, és ne rontsuk el ezeket. Lila Purushottam Prabhu, I have a request for you. Van egy kérésem hozzád. Yesterday he was telling us something that he heard in a lecture many years ago from Srila Shivaram Maharaj. Valamit mondott sharing tegnap. how deeply that affected you your whole life, and has to do with the same discussion. Valamit elmondott nekünk. How what is a symptom of somebody? So some devotees they want to pretend that they're very advanced, and so I'm only interested, Prabhu, in Nikunja Seva and Manjari Bhav, and that's all. I don't read Krishna book. I don't read about Bakasura. I don't read about Putin. I only read about Manjari Bhav. Right? Remember this point? No? Szóval tegnap beszélgettek, és Lila Purushottam Prabhu idézett valamit, amit Shiva Maharajtól hallott kb. 15 évvel ezelőtt, és ezt a fontos pontot hoztam most fel a férjem, hogy ez kapcsolódik ahhoz, amiről most beszélt. És ez a pont pedig az volt, hogy Shiva Maharaj beszélt arról, hogy Prabhu, engem csak a Nikunja Seva érdekel, én nem akarok semmi másról hallani Krishnával kapcsolatban, nem akarok Bakasuráról hallani, nem akarok Putanáról hallani, csak a Nikunja Seváról. And I remember how it really created a deep impression on me. What did Maharaj say? Yeah. That he explained that if you are in love with someone,
then certainly part of that is that you relish your specific relationship with that person. Maharaj arról beszélt, hogy ha valakiben szerelmes vagy, tehát hogy valakit nagyon szeretsz, akkor természetes módon leginkább a te saját kapcsolatodat értékeled ezzel a személlyel kapcsolatban. But if it's true, if that sentiment towards that person is truthful, then you're completely absorbed in that person. You just care for him in every field of his life. Like you care what's his profession. De ha ez valódi szeretet, akkor ennek a személynek az összes aspektusát szereted, és el vagy teljesen merülve az összes, a személyisége egészében. Like Mother Yashoda thinking of Krishna with the cowherd boys, with the servants. Hogy Yashoda például gondol giving. Krishnára a tehénpásztó fiúkkal kapcsolatban, a gópikkal kapcsolatban is. Yeah, that Mother Yashoda doesn't care for Krishna only when she has the opportunity to feed him and nem csak akkor gondol Krishnára, és csak úgy gondol Krishnára, hogy földetik Krishnát, vagy szoptatja. But she's always immersed in thoughts on Krishna. Even when he's out with the cowherd boys on the pasture grounds, she's thinking like, is everything safe for Krishna? Is he okay? What is he doing? Folyamatosan Krishnán meditál akkor is, amikor Krishna például a gópákkal van kint a legelőkön. Minden rendben van Krishnával, remélem, hogy nincs semmi baja. So I remember that it really helped me to create this strong impression that it's not, one should be careful to not be. Ez egy nagyon mély benyomást tett rám, hogy az embernek óvatosnak kell lennie, amikor válogatja, hogy mit olvas. This is Bakasura. Bakasura means someone is trying to pretend that there's something they're not. Ez Bakasura, aki azt teteti, hogy valaki, aki még nem. Trying to take on some type of devotional activity that they don't have qualification for. Egy olyan odaadó tevékenységet próbál elkezdeni, amire még valójában nincsen képesítése. Maybe Bakasura could have done service to Krishna by fanning him with his wings. Lehet, hogy Bakasura szolgálhatta volna Krishnát azzal, hogy a szárnyával legyezi. Bocsánat. But he couldn't swallow Krishna. De nem tudta lenyelni Krishnát, He's erre not nem volt. qualified to chant. Nem volt képesítése arra, hogy dzsapázzon, énekeljen a We try to do szennevet. something we're not qualified for just to impress other people. That's also Bakasura. Hogyha valami olyat próbálunk végezni, amire nincs meg még a képesítésünk, azért, hogy másokra jó benyomást tegyünk, az is Bakasura. Anybody else with anything? Buji? Pass it back. Thank you, bro. So I actually started thinking about it yesterday. How actually this, how to say, this concept of nitya vyavahar is connected to the concept of dharma-dvaji, which is described in other places by Bhaktivinoda Thakur. And if I understand it, that actually this mitya vyavahar is like some maybe like kanishta mentality, which is based on some maybe pratishta, but the devotee is like not exactly conscious like from the beginning what he's doing. He just, I'm sorry, okay. Hogy erről a mitya vyavaharról jutott eszem, hogy ez ahhoz hasonlítható, hogy a bakták még kanista bakták, és ebből a pratistából, ebből a büszkeségből cselekszenek. But he's not at all like, his intention is not to like be pretender from the heart, but he has just some maybe, you know, anarthas or some De a szándéka az nem az, hogy képmutató legyen, hanem csak ez jön még a szívéből. But the Dharma-dvaji is actually a person who knows what he's doing. A Dharma-dvaji viszont az, aki Dharma-dvaji azt jelenti, hogy aki a vallás zászlaját lengeti, tehát aki tudatosan képmutató. And he pretends to be devotee, he dresses like devotee, you see. Ő tudatosan teteti, hogy bakta. But his goal is to get some
actually material, De a célja material valamilyen gain or something like this. anyagi nyeresség. But his heart is not like devotee. De a szívében nem bakta. But the Mithya Vyavahari or this bhaka mentality, there is still the possibility to purify it. And actually, De hogy ez a bakka, ez még mindig ott van, ez a... Can you repeat that? What is the... when is there is a possibility there is possibility to purify this mentality. Is it a statement, a question? It is No, possible. question. It's a question. Yeah, if it is It's a in... question whether there is still a possibility to purify this mentality if it's not a dharmadvaji kind of conscious thing. Yeah, but if I Szóval a understand... kérdés az az, hogyha nem ilyen dharmadvaji fajta mentalitásról van szó, amikor tudatosan valaki anyagi célból gyakorol valami vallást, akkor ezt a képmutató tendenciát, ami csak anartákból jön, a szívből, ezt meg lehet tisztítani. But the Dharmadvaji, he actually have like, he's like, how to say, bounded or completely entangled in this, exploiting the devotional service. And actually, where is the border when the devotee? Because if I think about it, I think that if you not like understand or can see this upcoming mentality of bhakka. What mentality of bhakka? Like if you recognize in yourself the mentality of bhakka, hogyha észreveszed magadban bakkának a mentalitását, then actually like you can very easily then like fall into the Dharmadvaji if you practice with this consciousness. Yeah, and where is the border? Akkor könnyen ebbe a dharmadvaji mentalitásba eshetsz, és hol van ez a határ? Yeah. In the Chaitanya Bhagavat, it's said, I'm trying to remember the verse, that a Chaitanya Bhagavatban van az a vers, the dharma of the Vaishnavas is sabare pranati. They offer respects to everyone. They say Vaishnava dharma sabare pranati. That's the nature of the Vaishnavas. They give respect to a everyone. Vaishnava természete az, hogy mindenkit tisztel. But say Dharmadvaji jar iti nahi rati. The Dharmadvajis, they have no taste for that. De a dharmadvajiknak erre nincsen ízük. And they may be conscious or not so conscious, because many of us are not very conscious of what we're doing. Nagyon sokan nem vagyunk olyan tudatosak arról, hogy mit csinálunk. But the problem is they have no taste. De a gond az, hogy nincsen ízük. And that ruchi is so important. És ez az íz, ez annyira fontos. So how does that ruchi come to us? Hogyan jön hozzánk ez a ruchi? Shushusho shadadanasha vasudeva kata ruchi samahat sevaya viprapunya tirtana sevana. We get that by rendering service to sadhu guru, to the sadhus and the gurudev. Erre az ízre úgy teszünk szert, hogy szolgáljuk a szádukat és Gurudevát. And we were speaking on the way over here how, I think it's Vishwanath in his Sartha Darshani in the 4th canto, he explains that sadhu sangha is so important that even if you're chanting the holy name and practicing devotional service, there's no taste in those activities if you're not with the devotees. Azt tudom, hogy Vishwanath Chakravarti mondja ezt a Sartha Darshaniban, a Bhagavatam 4. énekéhez fűzött egyik magyarázatában, hogy a sadhu sangha az annyira fontos, hogy még hogyha végzed is a bhakti különböző ágait, például énekled a Szentnevet, ha ezt sadhu sangha nélkül teszed, akkor nem jön belőle a az íz. In Bhaktivinoda and some other articles he says that we often stress faith. Bhaktivinoda mondja, hogy mi gyakran hangsúlyozzuk a hitet, a shraddhát. He says, but shraddha is not enough. De a shraddha az nem elég önmagában. And we've seen many people come and they have some faith in Krishna. És ezt láttuk, sokan jönnek, van valamennyi hitük Krishnában. But they end up going away. De végül elmennek. Because they don't have ruchi. Mert nincsen ruchi, nincsen ízük. We have to have that ruchi. Muszáj, hogy legyen ez a ruchi. So that ruchi comes when we render service to the devotees. That ruchi comes when we behave in a very humble way with the Vaishnavas. És ez akkor jön, ez az íz,
amikor alázatosan szolgáljuk a baktákat, és nagyon ilyen alázatos módon viselkedünk velük. And that's the cure for Bakasura. Ez a módszer, hogy meggyógyítsuk Bakasurát. Prabhuji, you had something? Thank you, Prabhuji, for the beautiful lecture. I would like to ask how to avoid judging devotees. Azt szeretném megkérdezni, hogy hogyan lehet elkerülni azt, hogy megítéljünk baktákat. How to avoid judging devotees? Yes, while we are trying to choose the association among them, like choose the association. Amikor próbálunk megfelelő társulást keresni magunknak. We have to distinguish. Muszáj, hogy megkülönböztessünk. If someone says, well, Prabhu, we just can't, you shouldn't judge anybody, that means you're not alive. Hogyha nem ítélünk meg senkit, akkor nem vagyunk életben. Because one of the symptoms of all living entities is they analyze other creatures, other things around them. Is it good to eat? Is it bad to eat? Is it sweet? Is it sour? Az egyik tulajdonsága az élőlénynek, hogy mindennek kapcsolatban ilyen megkülönböztetést tesz, hogy ez meg lehet enni, ezt nem lehet megenni, ez édes lesz, ez sós lesz, ez jó társulás, ez rossz. Gives us a hint in Upadeshamrita. Rupa Goswami az Upadeshamritában útmutatót ad számunkra. Krishneti yasya giritam manasadriheta dikshashti chet pranati bishcha bhajantamisham shushushaya bhajana vignam ananyam anya nindari shunya hridam ipsita sangha labdya. Now, if this verse speaks about three types of devotees, Jai Shishidana. This verse speaks about three types of devotees. Ez a vers háromfajta baktáról beszél. Prabhupada and Srila Bhaktisiddhanta and Bhaktivinoda say that the verse explains who's a Kanishta, who's a Madhyam, and who's an Uttam. Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Maharaj Bhaktivinoda Thakur elmagyarázza, hogy a vers arról beszél, hogy ki a Kanishta, Madhyam és Uttam bakta. That's pretty good, right? Ez elég jó, ugye? You can figure it all out right there. Egyből meg lehet érteni ebből. Who's the Kanishta? Ki a Kanishta? Krishneti yashagiri tvam manasadi. Anybody who's chanting Krishna's name. Bárki, aki énekli Krishna nevét. The Madhyamadikari is Dikshashti Chet. He's someone who has Diksha and Bhajantam Isham. They're worshipping the Lord. Madhyam az, aki diksát kapott és imádja az Urat. We should offer obeisances to them. És neki ajánljuk a hódolatunkat. And Shushushaya Bhajanam Vigyan, someone who knows Bhajan, they're expert. És aki ismeri a bhajant, aki nagyon szakértő ebben, whose heart has no propensity to criticize others. És akinek a szívében nincsen tendencia, hogy másokat kritizáljon. That's the Uttam. Ez az Uttam. That's pretty simple, right? Elég egyszerű, nem? Is it? Igen. I mean, just our friend from the FBI, he was chanting Hare Krishna. Az FBI-os barátunk, ő is énekelte a Hare Krishnát. Bakasura is chanting Hare Krishna. Bakasura is. He's got Krishna in his mouth. Krishna ott volt a szájában. So it's not just that anybody who's chanting Krishna's name, how do I know they're Kanishta? Hogyha valaki énekli Krishna nevét, honnan tudom attól még, hogy Kanishta? Well, somebody who has second initiation. Akinek második avatása van. Is worshiping the deities. Imádja a Murtit. Ravan had second initiation. Rávanának is volt. And he was doing yagyas and things. Ő is végzett különböző jagjákat. And there's many other such demons. És más démonok is. Okay, well, somebody who's expert in bhajan and has no desire to criticize others. Okay, valaki, aki nagyon jó a bhajanban, és nincs vágya arra, hogy kritizáljon másokat. Okay, well, I can quote a few verses, sing a song, and you think, wow, he's expert in bhajan. Pár verset tudok idézni, éneklek egy kicsit, és jó vagyok a bhajanban, ugye? And for 10 minutes I control myself, I don't criticize anybody. És 10 percig valahogy megállom, és nem kritizálok senkit. Wow, he must be an uttam. Biztos uttama. Now, Prabhupada doesn't mention these points, but isn't it a fact? He says this is the Kanisha, this is the Madhyam, this is the Uttam, but if you really think about it, it doesn't work. You can't identify them just by those things.
Prabhupád nem beszél erről részletesebben, csak annyit mond, hogy ez a madhyam, kanista madhyam uttam, de ha belegondolunk, ez nem egészen működik így. So then, what's the point of the verse? Akkor mi a lényeg ennek a versnek? Implicit, if we contemplate it deeply, implicit in the concept of the verse is that, first of all, you can't recognize them. A vers tartalma arra utal, hogy először is nem lehet megismerni vagy felismerni a kanistát, madhyamot és uttamot. You find these symptoms or these activities of chanting Hare Krishna, being initiated, worshiping the deity, doing bhajan, not criticizing others. We should respect those things. De hogyha ezeket a cselekedeteket, vagy ezeket a tüneteket találjuk valahol meg, akkor ezeket tiszteljük. És mik ezek? Az, hogy valaki énekli Krishna nevét, az, hogy fel van avatva, imádja a murtit, jó a bhajanban, nem kritizál. Discrimination is one of the basic principles of life. Megkülönböztetés az az alapvető elve az életnek. If you don't discriminate, you'll die. Hogyha nem különbözteted meg a dolgokat, akkor meghalsz. Poison and nectar, it's all the same, Prabhu. Nektár és méreg mind ugyanaz, Prabhu. Rotten, nasty, moldy food and fresh, wholesome things, it's all the same, Prabhu. A rohadt valamilyen már good association, bad association. megromlott étel és a friss étel ugyanolyan, a jó és rossz társulás ugyanaz. We have to discriminate. Muszáj, hogy But we megkülönböztessünk don't really közöttük. know who's who. De igazából nem tudjuk, hogy How many of us have made friends? We don't really know who's who. hogy ki kicsoda. So many times, I think probably all of us, I know I have made friends with somebody. This guy seems really good, really cool. But then another day or two later, this guy is crazy. Valószínűleg mindannyiunkkal megtörtént, ez legalábbis velem megtörtént, hogy valakivel összebarátkoztam, és gondoltam, hogy milyen jó kis személy, és aztán egy-két nap múlva így nézem, hogy miket mond, és hú, hát ez őrült. Muszáj megkülönböztető képességet gyakorolni. Nem tudjuk igazából megérteni őket viszont. If somebody runs around the temple naked, I think that's pretty bad. Hogyha valaki meztelenül rohangál a templomban, az elég rossz, ugye azt gondolom. Maybe it's Gorkishore Babaji, and he's a very advanced devotee. De lehet, hogy Gorkishore Babaji Maharaj, és nagyon fejlett bakta. The point is that I can still respect, but it doesn't make sense to me, this guy running around naked, so I'm going to keep away from him, I think. Hogy még mindig tudom tisztelni, de hát számomra úgy nem ez a dolog, és akkor inkább távolságot tartok tőle. I see someone doing something, it doesn't make sense to me. Látom, hogy valaki csinál valamit, és számomra ennek nincs értelme, tehát amit ő I csinál. don't have to criticize them. Nem kell, hogy kritizáljam. Of course, if I see them doing something that's causing trouble in the temple, then I should go and tell one of the devotees. Persze, hogyha olyan valamit csinál, ami problémát okoz a templomnak, akkor menni kell mondani a baktáknak. But I don't have to present myself as the judge, knowing what their heart and mind is. De nem kell, hogy úgy mutassam be magam, hogy én vagyok a bírája, és ismerem a szívüket és elméjüket. That's an evil propensity to try to judge other people. We should stop Az egy gonosz tendencia, hogy próbáljuk megítélni a többieket, ezt meg kell állítani. Is anybody burning with something they want to say? Van valakinek még Can I valamilyen just do égető kirtan for a few kérdése? minutes? Pár perc kirtan mehet? Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu
Advaita Gadadha Shiva Shari Gaura Bhatta Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Bolo Bolo, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare, Jaya Jaya Nitai, Jaya Vijay Gauranga, Jaya Nitai, Jaya Vijay Gauranga, Jai Jaya Nitai, Jaya Vijay Gauranga, Jaya Nitai, Jaya Vijay Gauranga, Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada, Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada, Shri Shri Dwalnitai Vijay Gauranga Juki, Srila Prabhupada ki, Gaur Premanande, Hari Hari Bol, Samaveda Bhakta Vrinda ki. All glories to the assembled devotees. Vancha kalpadarubhischa, kripa sindhu bhyevacha, patitanam pavanebhyo, Vaishnavebhyo namo namaha. Ananda Koti Vaishnav Vrinda ki jai. Let's just say that my brain started to come out of my ears.